Barbara Babcock, Molnár Zsuzsa. Ken Howard, Jakab Csaba. Az eskü. Mi a helyzet? 10 éves fiú, aki hasmárás. Nem lesz semmi. Ahogyan valószínűleg sok. Szóljon, hogy készítsenek előbb. Hívok egy sebét. Arra kérem önöket, hogy maradjanak a váróteremben. Amint tudunk valamit, értesítjük önöket. Az azonos című regény alapján írta Deborah Rainey. Fényképezte Roger Baller. Igazán szép, hogy még ilyen nehéz percekben is betért ide. Zenéjét szerezte John Campbell. De van úgy, hogy jól esik, ha mellettünk tért el valaki. Megengedi? Kérem. Alexander vagyok. John Brighton. Kite, a fiamat most hozzád be. A vakbele perforálódott. Rettenetesen félek, hogy elveszítem. Megértem, van, hogy az ember olyan súlyos terhet cipel magában, hogy képtelen szavakba önteni a bánatát. Nem bánná, ha elmondanék egy imát a fiáért? Ellenkezőleg. Uram, azt mondtad, hogy minden kívánságunkkal forduljunk hozzád. Most hozzád fordulunk, uram. Uram, ő a barátom John. A szíve most nehéz és bánattal teli. Van egy fia, Kyle, akit mindennél jobban szeret, de Kyle beteg. Beteg, sőt az élete van veszélyben. Ezért arra kérünk, uram, hogy mentsd meg Kyle-t. Tudjuk, hogy hatalmadban áll, hisz saját fiadat áldoztad értük. Gyógyítsd meg, Istenem! Könyörgünk, tedd meg! Ezt kérjük tőled a te fiad Jézus Krisztus nevében. Amen. Hát, mindent úgy tettünk, ahogy ő parancsolta nekünk. A többi már tőle függ. Köszönöm. Írta Granville Case, Beatrice Makers és John Schmidt. Maga itt a maga lelkész. Nem, nem. Csak gyakran jövök ide. Nagyon gyakran. Sokszor jártam itt, de többet, azt hiszem, nem jövök. Már nem. Maga kiért imádkozott? Marjorie-ért. A feleségem. Szegény rákos volt. De ma reggel elment a trágán. Részvétem. John! Maga igazán szerencsés ember. Marjorie-vel mindig is szerettünk volna gyereket, de nem lehetett. Magának van családja. Szeresse őket, John. Szeresse, ahogy ember szeretni képes. Na és, ami Kyle-t illeti, bízom benne. Rendbe fog jönni a fiú. Rendezte John Schmidt. Bravo! 8 évvel később. Terry Ernestine Anderson. Hol a fényképező? Nem nálad volt? Drágám, ott lóg a válladon. Jaj, de buta vagyok. Ha majd nem jut eszedbe, hová raktad a napszemüvegedet? Elárulom, az orrodon van. Lekötelezed, drágám. Kyle Alexander Bradley. Az én unoka őt. Yeah.
Szó mi szó, egy kicsit odaége. Oh. Azt hiszem, Ká egy kicsit sokat evett. Annál jobb. Akkorára dagad, hogy egyszerre 50 fiunk lesz. Mint a filmben, a szörny, ami felfalt a Pittsburghot. Kál, ezt nem lehet kihagyni, olyan ez, mint egy érett gyümölcs, ami csak arra vár, hogy leszakítsd a fáról. És mit mond erre az öreged? Én azt mondom, fontoljuk meg a dolgot. Ez nevetséges, öcsém, ne cicózzunk. A közgázt megtanulod majd. Tessék, itt az első lecke. Minden egyes perc után, amit Kyle az öcsémmel tölt, órákig kell győzködnöm, hogy ne dőljön be. Ezt én mondom meg. Én csak Phil bácsitlanításnak hívom. Hallgass rá! Candy és én szeretnénk adni neked valamit. Valami igazi ajándékot. Vedd úgy, hogy ballagási ajándék. Ugyan már ez rizsa, fogd fel úgy, hogy beruháztunk a jövődbe. És ne feledd, ha valamit akarsz, azért meg kell dolgozni. Na, mi lesz, Kyle? Húzd erősen! Na, igazad volt, Terry, nem hittem, de tényleg bejött. Jó srác vagy, Kyle, ezért szeretlek. Láttad, mit művelt Phil a fiaddal? Te és az öcséd olyanok vagytok, mint az apád. Ezt nem mond többé. Csak Phil olyan, mint apám, én nem. Hé, én vagyok az, tudod, aki melletted áll. Miért nem képes kitartani egyetlen nő mellett sem és megállapodni? Akárhányszor látjuk, mindig más nővel jön. John, ez már tényleg nem a te gondod. Bízzuk az Úrra a dolgot. Jól vagy? Kifull. Ilyen még nem volt. Kifulladtam. Hát, tudod, hogy van ez? Te sem leszel fiatalabb. Na, nem mondd ezt, mert orrba váglak. Érdekes. Úgy emlékszem, mintha te szekálnál állandóan azzal, hogy én öregszem. Pedig egyidősek vagyunk. Hát, persze. Oh. Na, vénember, én hazamegyek. Menjek én is, drága? Nem, nem, te csak fuss tovább. Kell az a kis testedzés. Tudod, hogy van az a középkorú férfiakkal? Na, mondd csak, hogy van. Először csak a járás megy nehezen. Ez kedves volt. Nem lesz semmi baj. Dehogy is. Csak lefekszem egy kicsit, és kutya bajom. Jól vagyok. Akkor jó, majd megyek. Kyle! Johnny-t itt felejtetted. Mama, már kinőttem belőle. De hát mindig magaddal vitted. Tudom, de őrizd meg nekem. Majd sokszor jövök haza. Ne izgulj, egy rakat szennyest is hozok. Fel sem tűnik majd a változás. Szeretlek, kisfiam. Én is nagyon szeretlek, mama. És ne aggódj. Elmondjam, hogy én miért aggódom. Na miért, apa? Mert hagyod, hogy Phil bácsikát befolyásoljon a nyavajás ötleteivel. Apa! Kyle, ide figyelj. Te is tudod, hogy a bácsikád, hogy finoman fogalmazzak, nem Istennek tetsző módon él. Annak ellenére, hogy az üzlettársam és a testvérem is nagyon nem vagyunk egy véleményen. Jaj, papa, ne izgulj. Annyira hülye azért nem vagyok. Magamtól is átlátom a helyzetet, ne aggódj. Szeretlek, fiam. Büszke vagyok rád. Én is szeretlek, papa. Na, szia, vakancs. Már majdnem 16 vagyok, úgyhogy ne hívj így többé. Vettem. Aztán nehogy kihűlj se súlyba. Ó, mert hány ösztöndíjat is kapott a mi IQ bajnokunk? Ha? Most kezdenek kijönni egymással. Na, tűnjél gyorsan, nagyfiú. Imádlak titeket. Na, kinek kell a szobája? A dolgozó szobámról beszélsz? Igen! A markunkban vannak, öregem. Most már csak meg kell egy kicsit szorongatnunk őket. Gyerünk, John, startoljunk rá az lassabban a testtel. Fogd vissza magad, jó? Na, én ne csináld már. Nem kell minden üzleti partnerünket a földbe döngölni. Legalább most lehetnél egy fokkal finomabb is. Érted, amit mondok? Öregem, így kell üzletet kötni. Nem, te kötsz így üzletet. Nagy különbség. Ott volt a Kelehen ügy is. Már megint mi van a Kelehen üggyel? A csillagokat is lehazudtad nekik, és nem tudtuk teljesíteni. Félrevezetted őket. Sőt, hazudtam. Megint jössz az erkölcsös dumáddal. Igen, hazudtam, ahogy mindenki más is. Ha a mi szavunk egy fabatkát sem ér, hogy várhatjuk el tőlük, hogy korrektek legyenek?
Így nincs mit csodálkozni rajta, hogy egyik fél sem tartja magát az egyességhez. Márpedig ezt az üzletet nem így fogjuk megkötni. Persze. Á, máskor sem kell kopogni. Jó ég, milyen maskara van rajtad? Ebben megyek suliba. Ezt szépen leveszed és visszateszed, ahonnan szedted. Ebből a házból ki nem teszed a lábad ilyen hacukával. De most miért, mama? Minden lány így jár suliba. Nagyon tudom sajnálni, akkor te leszel. Persze, a kivétel. Persze, gombolkozzak benne a kik, azt csinálod, amit mondtam, az úgy le van zárva. Most már elég. Csak mert a kis kedvenced elment itthonról, nehogy már azt hitt, hogy rajtam fogod kitölteni a haragodat. Én itt senkinek sem szállítok. És jobban tudod, hogy azt veszek fel, amit akarok. Nekem te nem fogod megszabni, hogy hogy öltözködjek. Jobb, ha szoktatod magad a gondolatot, hagyd mert abba. Nem vagyok gyerek, akinek hagyd megmondod, abba. Hogy mit szabad és mit nem. Hagyd abba, elég már, elég legyen. Szia, szívem! Szia, drágám! Milyen napod volt? Egész jó. Ez az Atlanti Petroleum üzlet most már tényleg bármelyik pillanatban összejöhet. Postán van? Nem tudom. Teri majd megmondja. Mi a kérdés? Jött postán? Halló? Honnan tudjam én, azt most jöttem hozzá. Na ne, komoly! Hát ez remek. Összejött az üzlet. Ó, csodálatos! Megvannak a levelek. Hol máshol is lehetnének? Mint a margarin mellett. Nem értem, hogy kerültek oda. Tartsd egy kicsit, Phil. Ne nézz rám. Márpedig én nem tettem oda, John. Rám is hiába nézel. Csak te lehet. Vagy mától a postások a frigóba dobják a leveleket. Ellen, te már megint viccelsz. Semmi, csak a frigiderbe rakta a leveleket. Igen, ahogy mondod. Így legalább frissek maradtak a hírek. Hát nem, tündéri? Igen, az jó lesz. Most pedig hallgassuk meg az év általános iskolai tanárának választott kollégánkat. Csiripelik a verebek, hogy indul az iskolaszék választáson. Ezért én itt most kijelentem mindenki előtt. Figyelem, személyesen fogok kampányolni bárki mellett, mondom, bárki mellett, aki kiáll ellene. Mert nem engedhetjük meg, hogy elmenjen az iskolánkból. Fogadják szeretettel Ellen Brightont! Bravo! Mindannyiunk fél éves megfeszített munkájának köszönhetően... De még ha nem is mindannyiunké. Új alapokra helyeztük kapcsolatunkat az Atlanti Petroleummal. És ezúttal végre olajat is találtunk. Ó, bizony. Ha kinyitják a tájékoztatót, maguk is láthatják, hogy ha minden tanárnak olyan támasza lenne, mint nekem, Valeri, ez a hivatás sokkal könnyebb lenne. Szeretnék... Arról szeretnék beszélni ma... Azt hiszem, most egy szemüveg el kellene... Én nem gondoltam, hogy szükségem lesz rá... Nos, tumort nem találtunk. Ez az egy biztos. Semmi nyoma, hogy agydaganat okozta volna az ájulást. Hála Istennek. Sajnos mégis rossz hírt kell közölnöm. Minden vizsgálat megerősítette a diagnózist. Ellen, attól tartunk, a demencia egy formájában szenved. Lehet, hogy Alzheimer-kór. Mi? Ez...
Ez nevetséges. Ha jól tudom, az Alzheimer-kór időskori betegség. Igaza van. Az esetek többségében csak 65 éves kor után alakul ki. De előfordul, hogy fiatalabb embereknél is megjelenik. A vizsgálatok alapján 90% a valószínűsége, hogy önnél is ez a helyzet. Vagyis 10% hogy tévednek. Nem vizsgálhatná meg valaki más? Dehogy nem, sőt, javasoljuk is. Én örülnék neki a legjobban, ha tévednék. Nem szabad belenyugodnunk. Hát, ha tévednek. Nem, nem tévednek. Szívem, elmegyünk a templomba, együtt fogunk szembenézni a problémával. Együtt? Tudod, te mit beszélsz? Pillanatokon belül egyedül kell szembenézned a problémákkal, én pedig magamra maradok elszigetelve egy egészen más világban. Teljesen egyedül. Nem hagyhatjuk, hogy megtörténjen. A gyerekek és én majd... Eszembe ne jusson elmondani nekik. De? Nem, semmiképp. Kyle és Terry nem tudhatják meg. Miért? Mert... Ameddig csak lehetséges, teljes életet akarok élni. Nézd csak meg Terit, egyáltalán nem hallgat rám. Ha azt hiszi, megbolondultam, végleg elveszítem. Úgyhogy nagyon kérlek, ígérd meg nekem, nem mondod el. Voltatok, egész délután hívtak. Orvoshoz kellett mennünk. Megint? Melyik őtöknek? De azért jól vagytok? Nekem kellett orvoshoz mennem, és jól vagyok, csak pár vizsgálatot végeztek el. Sajnálom, hogy elraboltam tőled Johnt. Ti meg hol voltatok? Szia, Phil bácsi! Szia, Terry! Itt maradsz vacsorára? Nem, kösz, csak apáddal akarok beszélni néhány szót. Na, mi a helyzet? Hogy mi a helyzet? Ez életünk legnagyobb szerződése, ébresztő. Ma kellett volna aláírnunk, emlékszel? Pontosan erre találták fel a csipogót, tudod? Amit az öveden hordhatsz. Fél az életben vannak fontosabb dolgok is. Csak egyet mondj. Ellennek szüksége volt rám. Kivel találkoztunk volna? Kivel is? Partnerekkel? Figyelj, sajnálom, többé nem fog előfordulni. Itt maradsz vacsorára? Nem lehet. Randin van. Azt hiszem, ma elmondom Barbarának. Jól teszed. Nem árt, ha valakivel megbeszéled. Ahogy neked sem. Tudod, mennyi időt töltöttem itt ebben az erdőben imádkozással? Én nem is tudom, hogy képes vagyok-e még imádkozni. Velem is így volt. Fuldokoltam, majd belehaltam a bánatba. Egy dologra azonban rájöttem. Tudtam, hogy Marjorie-be nem kapaszkodhatok. Hagynom kellett, hogy elmenjen. Képzeletben... Felépítettem egy oltárt. Pontosan itt. És aztán az oltárra helyeztem őt, akit a világon a legjobban szerettem. És hagytam, hogy az Úr magával vigye. Előfordul, hogy az imában vitatkozunk az Úrral bizonyos dolgokon.
de ne felejtsd el. Az ítéletében bíznunk kell. Még akkor is, ha nem értjük, mi a célja. Mondhatunk és tehetünk bármit. A fő, hogy bízzunk Istenben. Akkor is, ha nem tudjuk a választ a kérdéseinkre. Átnéztem a papírokat, úgy tűnik minden rendben. Már csak a földtani vizsgálat eredményei hiányoznak. Tudsz erről valamit, John? John! Elnézést, miről van szó? $300 kérdés, Alex, szórakozott igazgató. A kérdéses személy a fontos megbeszéléseken gyakran figyelmetlen. Csak nem, John Brighton az. A válasz helyes, hogy dönt, folytatja a játékot, kockáztat? Jól van, értettem, folytassuk. Ekkor William elővette a kulacsot és jól meghúzta. A víz nagyon jól esett, mert szája már igencsak kifáradt. Mrs. Brighton, azt olvasta, hogy kifáradt. Tessék? Azt van odaírva, hogy kiszáradt. Ó, igen. Itt az van, hogy kiszáradt, Jim. Akkor folytasd. De én Justin vagyok. Ó, eltévesztettem. Ne haragudj. Mert a szája kiszáradt. Majd átadta a barátainak a kulacsot, akik szintén jól meghúzták. A víz hamar elfogyott. Mrs. Brighton, folytassam? Nem, nagyon ügyes voltál, köszönöm. Ki szeretné folytatni? Az iskolát nem tanítok. Ma végleg felmondtam. Szerencsétlen Valeri nagyon oda volt. Azt mondta, hogy felvesz egy helyettesítőt, csak amíg vissza nem megyek. És aztán, ha úgy érzem, bármikor mehet. Hazajön a hétvégén, azt hiszem, ideje lenne megmondani a gyerekeknek. Ott hagyom az egyetemet. Itthon kell segítenem. Nem, Kyle, ezt nagyon nem szeretném. Mama, itt akarok lenni. Te is mindig mellettünk voltál, most rajtunk a sor. Erre semmi szükség. Én csak annyit kérek, hogy mindketten éljétek tovább az életeteket, ahogy eddig. Nőjetek fel, szeressétek az Urat. Darabokra törne a szívem, ha nem ezt tennétek. Ugye nem akarjátok összetörni anyátok szívét? És akkor most mi lesz veled, mama? Azt pontosan nem lehet tudni. De nagyon valószínű, hogy... Valószínűleg... Elvesztem az emlékezetemet. Lehet, hogy csak lassan. De az is lehet, hogy nem. Lehet, hogy nem. Nem foglak megismerni titeket. De ha ez bekövetkezik, szeretném, ha tudnátok, hogy az igazi énem ott van valahol mélyen. És ugyanúgy imád titeket, mint mindig. Mindannyian Isten kezében vagyunk. És szerintem ő is azt szeretné, hogy minden egyes napot
minden pillanatot. Használjunk ki, amíg még lehet. Úgyhogy ne is húzzuk az időt. Akár csak te. Sőt, még szebb vagy, mint amikor először jártunk itt. Nagyon szeretlek, édesem. Én jobb lesz, ha megnézem Kyle-t. Úgy hallom, felsírt. Drága? Muszáj. Szia, mama. Most indulok a suliba. Menj csak, Grace. Én a lányod vagyok, Terry. Ez vagyok itt. Terry? Igen. Ő meg itt Kyle. Kyle? Igen. Most el kell mennem. De majd délután jövök. Thank you.
Mrs. Brighton jól érzi magát? Nem akar felkelni és felöltözni? Nem! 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 Jó, nem! Jó. Semmi nem, baj! Nem! Nem! Semmi nem, baj, kedves! Nem sokára nem, visszajön a férje! Nem. Azt hiszem, még maradhatok egy kicsit. Na nem! Arról szó sem lehet, Mr. Brighton! Ne nem lehet itt mindig! Önmagával is kell foglalkoznia! Menjen csak nyugodtan! Nem! Nem! Ne menjen! Nyugodj meg, kedves! Istenem, segíts! Hé, uram! Minden rendben? Persze, semmi baj, csak pihenek. Én meg már azt hittem, hogy... Hogy szívrohamon van, vagy mi? Kutyául nézhetek ki. Nem, dehogy is. Néha látom, hogy itt fut, de nem jár valami rendszeresen. Csak nem nyomoz utánam. Nem csak úgy feltűnt. Nehéz eljönnöm minden nap. Hát igen. Hallottam. Mit hallott? Nem érdekes. Azt mondják, hogy... Mit? Hát azt, hogy először csak a járás megy nehezen. Azt mondják. Aztán a humorérzéket veszítik el. Julia Sinclair. John Price. Nagyon örülök. Jingle bell ring. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Oh-ho! What a bright time. It's the right time. Right time. To right time for underway. Köszönöm, köszönöm szépen. Jingle bell time is a swell time. To go ride a new sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingling beat. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Oh. Frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the fehér, night away. Fehér, sötét, összemostam. Oh. Szia, Hugi! Valami baj van? Nem, virágos jókedvem van. Hogy van a mama? Ha 1-től 10-ig kellene értékelni, úgy -4. Na és a papa hogy viseli? Most arra fickóra gondolsz, aki beugrik időnként? Fogalmam sincs, sosem látom. Ez már rég nem család, inkább egy elfekvőre hasonlít. És nekem itt kell élnem. Hát nem csodás? Papa megtesz minden tőle telhetőt. A héten, ha 10 percig láttam, akkor sokat mondok. Múlt héten meg 15 percig. Anya meg azt hiszi, hogy az unoka testvére vagyok. Hol vannak a szüleim? Ezért a pénzért kollégista is lehetnék. Ja, és képzeld, karácsony van. Karácsonyfánk, na az nincs, meg ünnepi kaja sincs, de nem baj. Apának arra sem volt ideje, hogy ajándékot vegyen. Nekünk idén nem lesz karácsonyunk. De lehet, hogy így a legjobb. Most mit színészkedjünk? Eleget sajnáltad magad. Na menjünk. Mi van? Mondom, menjünk. Te bediliztél vagy? Gyere már! Jaj, ne, hagyjál már na, békén, ne húzasd hagyjál! Magad, még sok dolgunk van. Te becsavarodtál, le sem tagadhatod, persze, hogy persze. Családtag. Menj csak. Fiam! Szia, papi, újság kell. Gyere, gyere. Szia, mama, hogy vagy? Ellen, itt van Kyle. Á, üdvözlöm. Szia, mama. Jól nézel ki. Mikor érkeztél? Nem olyan régen. Kész vagy, Hugi? Igen. Mire készültek? Majd meglátod. Jól van, akkor mehet. Oh, el sem tudok hinni.
Köszönöm. Mindkettőtöknek. Isten áldjon mindannyiunkat. Mama, nem akarsz egy forró csokit? Remélem, nem csapja le a biztosítékot. Nem túl sok az égő? Emiatt ne aggódj, papa. Jól van, ha azt mondtad. Megmondjam, miért aggódhatsz? Hm? Terry akarja főzni a vacsorát. Jaj, ne. Jaj, de. Az Úr legyen velünk. Mindannyiunkkal. Erre azt mondja nekem Floridában, húzd fel az ablakot. Mondom neki, de hát minek nincs mitől félnünk. Ne húzd már, folytatja tovább, hogy de, akkor is húzzam fel az ablakot. Aztán elkezdett zuhogni az eső. Hát igaza volt, tényleg fel kellett húzni az ablakot. Gyerekek, nem árt, ha tudjátok, hogy Teri főzte meg az egész vacsorát, úgyhogy köszönjük meg neki, sokan dolgozott. Bravo! Oké, hölgyeim és uraim, Teri mesterműve tálalva! Hiába, a konyhában bizony mindig el kell egy segítőkéz. Hát akkor... adjunk hálát az Úrnak. Előtte még szeretnék mondani valamit, ha nem bánod. Persze, mondd csak. Szóval... az van, hogy tegnap este megkértem Cindy kezét, és igent mondott. Na végre csak, hogy van egy nővérem is. Kívánom, hogy legyetek nagyon boldog. Köszönöm, Alexander. Nem is gondoltam, hogy ilyen komoly a dolog. Tudom, papa, de annyi dolgod volt, hogy nem volt időnk beszélni róla. Azért örülök. Ezt nevezem. Gratulálok. Mikor köszönjük. Lesz a nagynak? Hát, ami hamar csak lehet. Isten hozott a család. Igen, hát, Isten hozott. Te nem mondasz valamit? Ne álmodozzál, szívem. Bizony idén jócskán van, miért hálásnak lenni. De még mennyire, hogy van. Imádkozzunk. Atyám, ma karácsony. Köszönjük neked a boldogságot, amit tőled kaptunk. A gyerekeinket. Tőle, hogy hozzámenjek, de olyan magacs voltam. Azt hittem, ismerem. De sajnos tévedtem. Sajnálom, Julia. Ugyan mit? Én köszönöm, hogy meghallgatott. Ugyan. Félbe sem szakított, ez nagy teljesítmény. Ha a láb nem bírja tovább, az ember nem tehet más, leül és hallgat. Ugyan már. Most nézd meg, mit művelt! Mindenemet hazavágta, ezt nem hiszem nyugodj el! Meg, semmi baj. Majd én beszélek vele.
Mrs. Brighton, ne mondja, hogy nem ízlik a reggeli. Muszáj ennie valamit. Ó, látom én, a férjét várja, igaz? Nem szereti, ha nincs itthon. Higgy el nekem, minden a lehető legnagyobb rendben van. Csak egy üzleti útra kellett elmennie, de holnap estére már itthon is lesz. Bizony, holnap este. Ugye milyen szép? Tetszik? Mindjárt jövök, jó? Csak elrakom a tiszta ruhákat. A világ legjobb tanárának. Tanár. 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 Gyere be, a mama mindenhol keres. Szenyora! Szenyora! Mrs. Brighton! Mrs. Brighton! Mrs. Brighton! Mrs. Brighton! Mrs. Brighton! Ay! Engedjék meg, hogy a Brighton és társa nevében kifejezzem örömünket, hogy bemutathatjuk, milyen eredményeket értünk el a legújabb délnyugati területeken. Először ezen a területen kezdtük meg a forrásokat. Jöhettek! Mit csinál? Megőrül! Lévő prospektusban ez a 630-as számon szerepel a 16. oldalon. Mielőtt még belekezdenénk, szeretném, ha megmagyarázná, hogy miért kellett elhalasztani többször is ezt a beszámolót. Nagyon örülök, hogy ezt megkérdezte, erre majd szeretnék... Mondja meg, mekkora a lemaradásuk? Később válaszolni. Nos, uraim, kérem, vegyék figyelembe, hogy korábban itt még nem végeztek fúrásokat, így aztán nem is lehetett... Érteniük, hogy a fúrótornyok kiépítése nem megy egyik pillanatról a másikra. Mr. Brighton, önt keresik, azt mondják, sürgős? Stefanival levezénylitek nélkülem. De hát ez képtelenség, John. Téged akarnak hallani. Nincs más választásom. Már hogy ne lenne, John? Igen, tényleg. Na, mesélj. Miért? A rendőrség nem keresi? De gondolom, igen. Hát akkor majd ők megtalálják. Különben is mit tudsz csinálni? Nézd, nem kell több, csak 2 óra, és megfőzzük őket. 2 óra alatt különben sem érsz oda. Értsd meg, haza kell mennem. Nincs más választásom. Érdekes, hogy neked minden előbbre való, mint a saját vállalatunk. Mit gondol, tetszett neki? Komolyan kérdi? Maga remek munkát végzett, kösz, hogy beugrott. Örömmel. Egyszerűen hihetetlen, hogy John így itt hagyott. De hát ellen eltűnt.
Miért, és ha ott van, attól majd előkerül? Örülhet, hogy Johnhoz ment, és nem magához, mert már rég bevágta volna egy kórházba. Azt tuti. Mindenki szépen magában elolvassa a szöveget, és ha készen vagytok fele, ez a következő feladat. Segíthetek? Asszonyom, segíthetek? Köszönöm. Üljetek le, gyerekek. Üljetek csak le. Matthew, menj szépen, hívd ide Mrs. Dewey-t. Na, gyerekek, ki tudja a választ? Csendet! Csend! Üljetek le. Üljetek csak le. Ellen! Üljetek le. Üljetek le. Én vagyok az Valeri. Üljetek le. Üljetek le. Üljetek Ellen, le. Ellen, gyere, menjünk be az irodámba. Nyugodj meg. Hagyjon! Semmi baj! Nem, Ellen! Nem! Ott majd leülünk, gyere! Nem! Nem! Kérem. Nem. Tanítok. Ellen! Tanítok. Ellen, nyugodj meg! Ellen, gyere! Ellen! Tanítok! Semmi baj. Oh, Mr. Brighton, higgy el, úgy sajnálom. Csak a ruhákért mentem le egyetlen percre, és elkül. Ne sírjon, Maria. Már nem bírom tovább. Sajnálom, Terry, de ez mindannyiunknak nehéz. Minden nap úgy érzem, hogy ennél rosszabb már nem is lehetne, de sajnos lehet. Mindenki azt hajtogatja, hogy ennél többet már nem tehetek érte. A feleségem már azt sem tudja, hogy ki vagyok. Talán be kellene raknom egy intézetbe. De előfordul, hogy megismer. Látom a szemében. Jaj, ne haragudjon, hogy magára zúdítom. Ugyan. De rengeteget jelent nekem, hogy valakivel beszélhetek. Nem, tényleg semmi gond. Szeretem hallgatni magát. Ha. Tudja, az együtt töltött idő. A napjaim fénypontja elhiheti. Számomra sokat jelent a barátsága. Sose hívsz vissza. Az utolsó pillanatban mondod le a tárgyalásokat. Semmit sem lehet veled megbeszélni. Aztán pedig csak szabadkozol, de semmin sem változtatsz. Nem te papolsz állandóan a megbánásról, meg arról, hogy mi a helyes viselkedés? Jó, majd igyekszem. És akkor a cég helyzete is helyre billen. Helyre billen? Robin és Dark tegnap felmondott, ma meg három másik srác. Mitől billenne már helyre? Elnézést. Miben segíthetek? John Brighton bent van. Pletykálnak rólunk, John. Az egyenlegünk aggasztó. A fejünk felett köröznek a kesejük. Majd felhívok pár embert. Ez már sajnos kevés. Azt akarom, hogy minden nap itt legyél, hogy számíthassak rád. Hogy képzeled, amikor Ellen ilyen állapotban van? Akkor rakd be valami nekivaló otthonba. John, ehhez még fiatal vagy. Előtted az élet. Ne merészel így beszélni róla. Ellen a feleségem. És én szeretem. Ellen haldoklik, John. Hidd el, semmit sem tehetsz érte. Kérlek, most menj el.
Jó napot! Üdv! Hello, John! Julia! Remélem, nem zavarok. Elnézést, Phil. Julia Sinclair, az öcsém Phil. Üdvözlöm. Nagyon örülök. Nagyon örülök. Erre jártam, gondoltam, hát ha van kedve ebédelni. Hát persze. Maga meg John? Nem, Julia egy barát. Ó, csak egy barát. Jó. Akkor jó étvágyat. Nagyon örültem. Akár csak én. Nem tudom, olyan, ezt el sem hiszem. Ha nem lennék családtag, már páros lábban rúgtak volna ki. Parancsoljon, hölgyem, jó étvágyat. Nagyon sajnálom. Most mit fog csinálni? Ez az igazság. Nem tudom. Eddig bármi, amit tettem, azt Ellenért és a jövőkért tettem. De hát még maga előtt az élet. Ellen sem akarná, hogy feláldozza magát érte, hiszen szerette. Én tudom, mit vár egy nő egy férfitól, akit szeret. Azt, hogy legyen sikeres az életben. Saját magáért. Kyle-ért és Terry-ért. Túlságosan önfeláldozó. Mindenkire gondol, csak magára nem. Tudja, John, én gondolok magára is. Ha bármikor bármire szüksége lenne, hozzám nyugodtan fordulhat. Cindyvel már nagyon régóta vártunk erre. Kitűztük az esküvőnket. Egy héttel a diploma után lesz. Hát ez remek. Gratulálok, fiam. Nem is tudod, mennyire örülök. Bár csak másképp alakultak volna a dolgok. Nem tudtunk sokat beszélni. Szerettem volna segíteni, hogy biztosan készen állj. Ne aggódj, apa. Cindy és én többet tanultunk. A házasságról látva titeket, mint amit szavakba lehet önteni. Gyere, játszunk még egyet! John! Julia Sinclairnek hívják. Tudod, ő egy jó barát, egy csodálatos ember. Képes végighallgatni a siránkozásomat. Annyira magányos vagyok, Alexander. Próbálom magam elé idézni, milyen volt, amikor Ellen körém fonyta a karját, megcsókolt. De megcsal az emlékezetem. Amikor Juliával találkozom, felpesdülök. Attól félek, hogy beleszerettem. Szeretem Ellent. De néha megrémiszt a gondolat, hogy nem ereztem el, de teljesen magamra maradok. A magány néha tényleg gyötrő érzés. Tudom, ha valaki, én igen. Volt idő, amikor én is ilyen magányosnak éreztem magam. Pontosan úgy, ahogy most te. Ismerem a tüneteket. De John, én mondom neked, neked nem a magány a bajod. Azt hiszem, a kiút számodra a bizalom. Holnap este ráérsz? Igen, azt hiszem. Miért? Te csak bízz bennem. Rendben?
Emlékszem, aznap este ott álltam a golfpályán. Isten szólt hozzám, és tudta. Emlékszem, akkor térdre borultam ott a pályán a 18. lyuknál. És azt mondtam, ó Uram, beismerem, soha nem akartam pap lenni. Soha nem akartam semmilyen egyházi ember lenni. Nem szerettem a templomot. De azt mondtam, az leszek, ami szeretnéd, hogy legyek. És ez a jelenés csak nem szűnt meg. És azt mondta az Úr, azt akarom, hogy addig folytasd, ameddig csak erőd van hozzá. A hang olyan erős volt, hogy nem lehetett félreérteni az üzenetet. Az Úr minden keresztényt szolgálatra szólít, hogy szolgáljuk a gyengéket. Arra szólít, hogy tegyünk valamit a másik emberért, aki szerencsétlenebb, mint mi vagyunk. A Biblia azt mondja, hogy Jézus maga is szolgálni akart, nem pedig azt, hogy szolgálják. Az embernek fia sem azért jött, hogy néki szolgáljanak, hanem hogy ő szolgálja. Ezt mondja a Biblia. Nehéz az Úr akarata szerint tenni. A világon mi élünk a lehető legjobban. A legjobban, ahogy ember valaha élt a Földön. És mégis... Ó, kérlek, Isten, bocsásd meg nekem. Az Úrról, hogy kihagyja Istent az életét. Hogy ezt az egészet nélküled akartam végig csinálni. Szükségem van rád, Uram. Most jobban, mint valaha. Tudnotok kell, hogy az ördög mindig ott lesz, ha az ember el akarja taszítani magától az Urat. De az se felejtsétek, hogy Isten fiát Jézus Krisztus adta, aki kereszt halálával megváltotta bűneiteket. John! Minden rendben. Igen. De most haza kell mennem Alexandra. Van valami, amit meg kell tennem. Hát persze. Menjünk. Szívem. Édesem. Én tudom, hogy már régen volt, de valamit el kell, hogy meséljek. Valami fontosat kell felidéznem neked. Amire engem is csak ma este emlékeztetett valaki. Na lássuk csak, jó régen volt. Én John. Téged Ellen. Feleségül vettelek. Hogy egymás támaszai legyünk. Hogy tiszteljük és szeressük egymást. Hogy kitartsak melletted örömben és szomorúságban. Egészségben és betegségben. És megfogadtam, hogy örökké foglak szeretni. És ezt szívből fogadtam meg. A lelkemből. Amíg a halál el nem választ. Hát ez volt az én esküm. Tudod, eddig úgy gondoltam, hogy ellátni téged kötelesség.
De szeretném, ha tudnád, hogy valójában ez megtiszteltetés. Kiváltság. Uram, ez az ágy. Ez az én oltárom. És rajta fekszik a nő, akit szeretek. A te kezedbe helyezem, uram. Sajnálom, hogy ilyen váratlanul. Semmi baj. Érzésem, hogy többé már nem is fogunk együtt futni. Hát nem furcsa. Épp a hűsége volt, ami annyira vonzott. Most pedig a hűséget az hitel. Phil, ne haragudj, hogy zavarlak. Csak azért ugrottam be, hogy elmondjam, mennyire sajnálom. Neked teljes mértékben igazad volt. Miben is? Abban, hogy csak kárt okozok a cégnek. Sokat gondolkoztam rajta, de már tudom. Ma már tudom, hogy igazad volt, és csak egy megoldás van, hogy átadom neked a részemet. Ez a cég érdeke. Mit beszélsz itt össze-vissza? Sokat gondolkodtam rajta, és arra jutottam, hogy így a legjobb mindenkinek. Ennyi, hát... Csak azt akartam, hogy tudd. Sajnálom, hogy zavartalak téged, és... Michelt. Michelt. Örvendek. Hello. Hát akkor... Minden jó, öcskös. Ez meg ki volt? Ha jól értettem, ő volt az egykori üzlettársam. Örülök, hogy minden jöttek. Történt egy-két változás itt a cégnél. Vannak jó híreink, és vannak még jobbak. A jó hír az, hogy többet nem lesz gondunk azzal, hogy John felrúgja a tárgyalásokat és elijeszti az ügyfeleket. Elrejtette a csipogóját? Nem egészen. Visszavonult a cégtől. Tessék, hogyan? Ugye ezt nem komolyan mondja. És mi a még ennél is jobb hír? Az ennél is jobb hír, hogy ezentúl én vagyok a főnök. Ne vegyezz okon, Phil, de John nélkül nem biztos, hogy menni fog. Nem biztos, hogy menni fog? Könyörgök, az elmúlt 3 hónapban jóformán itt sem volt. Ugyan emberek, megcsináljuk, hová tűnt innen a csapat szellem? És ki fog tárgyalni az európaiakkal? Johnnak 3 évébe került, míg aláírták a szerződést. Magával szóba se állnak, öregem. Majd küldök nekik virágot. Nincs itt túlságosan meleg. Nézd, én veled vagyok, Phil, de nem biztos, hogy a többieket is meg tudjuk győzni. De meggyőzzük őket. Mert muszáj. Na mi van, meghoztad a szennyest? Szia, Phil bácsi, mi újság? Meg vagyok, apád itt van? Nincs. Miért, mi a baj? Semmi. A fenéke, csak baj van. Hogy? Apád átadta nekem a vállalat irányítását.
Komolyan? Igen, komolyan. És ez katasztrófa. Én azt hittem, mindig erre vágytam. Na, de nem így, hogy mindent a nyakamba zúdít. Az irodában mindenki be van tojva. Van, aki el is ment. És attól félek, ha elmondom az ügyfeleknek, ennél is többet vesztek. Pontosan tudja, milyen nagy szerepe van a cégnél. Ezt nem teheti meg velem. Mostanában nagy nyomás alatt él. Itt van anya, meg minden. Tudod, vannak emberek, akiknek ez a foglalkozásuk, és sokkal jobban tudnának anyáddal törődni, mint az apád. Te még nem láttad az apámat vele? Ezek az emberek majd pont másfél kanál mézet raknak a teájába, mert ő így szereti. Ők is felolvasnak majd a Bibliából, és megfésülik. Érdekli őket, hogy mi a kedvenc színe? Phil bácsi, én nagyon szeretlek. Ez mindig így volt, és így is lesz. És értékelem a dolgokat, amiket mondtál nekem az életről. De egy valamit meg kell értened. Az apám minden egyes napját a Biblia szerint éli meg. Jó, tudom, hogy ez neked nem sokat jelent, de... kérdezlek én téged. Te milyen elvek szerint élsz? Ha apát keresed, Alexandernél biztos megtalálod. És úgy tettem, ahogy mondtad, Alexander. Lemondtam mindenről. És lemondtam Ellenről is. Rábíztam az Úrra. És most már megnyugodtam. Köszönöm, Alexander. Hello. Na hát! Nem is tudtam, hogy te is itt vagy. Hallottam, hogy Johnnak nyálas rohama volt, nem akartam megzavarni. Öregem, mi ütött belé? Ott hagyta az üzletet, ott hagyta Giuliát, lemondott Ellenről. Nem maradt semmije. Hogy nyugodhatott meg, ha mindent feladott maga körül? Nem az a megnyugtató, ha az embernek van valamije? Megérteni még viszonylag könnyű. De meg is tenni, az már nem kis feladat. Tudod, szerintem csak az számít, hogy felismerjük, hogy van valaki, aki sokkal hatalmasabb nálunk, és általa találjuk meg a békét. Mert nem úgy terveztek, hogy egyedül megtaláljuk. És mi történt Johnnal? Végre hajlandó volt felismerni, hogy Isten bármilyen problémát képes megoldani, amit rábízunk. Márpedig enélkül senki sem lelheti meg belső békéjét. Azt hittem, Isten azt segíti, aki magán segít. Hogy segíthetne ő, ha te magad nem érsz rá bizonyos dolgokkal foglalkozni? Ide hallgass! Isten annyira szeret minket, hogy feláldozta egyetlen fiát, Jézus Krisztust, hogy megváltson minket. Aztán felemelte maga mellé, hogy lássuk, hogy tényleg az ő fia volt. Hogy megmutassa, mi is élhetünk örökké a paradicsomban. Ha mindezt úgy mutatta meg, hogy nem volt ránk szüksége hozzá, miért akarná, hogy egyéb terheinket egyedül cipeljük? Nem tudom. Hát, most mondom, hogy nem akarja. És a jó hír az, hogy nem is kell cipelnünk. Neki nem jelent problémát, hogy megoldja az életünket. Csak hagynunk kell. Csak annyit kell tennünk, hogy felismerjük, hogy szükségünk van rá. Aztán tudnunk kell bízni benne, és hinni benne. Hagyni, hogy ő vezéreljen, és beengedni az életünkbe. Csak így lehet. Szóval John is csak ezt tette?
És így lelte meg a lelki békéjét, amiről beszélt. Pontosan. Te is ezt akarod? Elég jó üzletnek tűnik. Nálad minden az üzlet körül forog. De tudod mit? Igazad van. Igen, tényleg jó üzlet. Phil, mi lenne, ha visszamennél az erdőbe, és beszélnél Istenhez? Add át neki az irányítást az életedben. Érezd csak meg, mekkora hatalma van. Uram, hallgass meg Phil-t, ahogy Johnt és engem is meghallgattál. Már annyiszor. Itt vagy, uram. Hallasz? Azt hiszem, szükségem van rád. Belefáradtam, hogy mindenben magam vagyok. Belefáradtam, hogy mindent én irányítsak. Hogy mindig mindenkinek megmondjam, mit tegyen. Bocsáss meg nekem, uram. Bocsásd meg nekem, hogy ilyen önző voltam. És ilyen barom. Bocsásd meg mindenért, jó? Meg tudsz bocsátani? Segíts, hogy megváltozzak, Jézus. Rendben. Mostantól hagyom, hogy mindent te irányíts. Jöjj el, kérlek, és irányítsd az életemet. Könyörgök. És segíts megnyugodnom. Én megcsináltam, amit kértél. Áll az alkú. Áll az alkú, Istenem. Szóval igen. Megérte. Nagyon nehéz volt a doga. Utálom a kémiát, és ha ennek az évnek vége, soha az életben rá nem nézek. De erre az órára együtt járok egy sráccal. Eléggé csípem. Jó fej, csak szerintem azt sem tudja, hogy a világon vagyok. De majd az egyetemen minden más lesz.
Tudod, mostanában azon gondolkodom, hogy majd én is egyszer tanítani akarok, mert emlékszem, hogy milyen sokat jelentett ez régen neked, meg aztán, tudod, megismersz. Én is szeretlek, mama. Mama, szólok Kyle-nak és apának. Mindjárt visszajövünk. John! Ellen! Ellen! Mama! Szívem. Egyenesen rám nézett, és kimondta a nevemet. Kicsim. Talán csak egy ajándék volt Istentől. Látom, végre találtál gombot az ingedhez. Már majdnem olyan jól nézel ki, mint a kisöcséd. Kösz. Tudod, John, mi visszavárunk a céghez. Szeretném, ha megint a társam lennél. Nem kell most válaszolnod. Tudom jól, hogy sok minden kavarog a fejedben. És van még valami, amit tisztázni szeretnék. Én... bocsánatot kérek. Azért, ahogy viselkedtem. Azért, hogy előbbre helyeztem a céget, mint előtt. Meg tudsz nekem bocsátani? Téged, Cindy, feleségemül fogadlak. Hogy egymás támaszai legyünk. Tisztelni foglak és szeretni. Kitartok melletted bánatban és boldogságban. Egészségben és betegségben. És mindörökké szeretni foglak. Ezzel a gyűrűvel fogadom, hogy kitartok melletted. Míg a halál el nem választ. Fogadd el esküvet. Hát igen, ugye milyen csodálatos.